És hogy miért foglalkoznak sokan a szarvasmarhák gázkibocsátásával? Arról nézzünk is meg egy kedves kis animációt. A metángáztranszfer más néven finkszatyor egy egyébként már létező dolog. Földünk üvegházhatását csökkenteni kívánó gazdák találták ki. Célja, hogy a tehenek által kibocsátott metángázt összegyűjtsék, majd máshol hasznosítsák. Viszont felhelyezése semmiképp sem az illusztráció szerint történik. Pont ebből az okból kifolyólag. A zsákot valójában egy tehén oldalán kivezetett lyukhoz illesztik, ahol a gázok erőlködés nélkül távozhatnak az állatból. Mindezt a bolygónk védelmében. Aurélióval azonban ezt az információt nem osztottuk meg. Ő azt hiszi, hogy a pukkizni készülő állatok fenekére kell helyezni az eszközt, és neki ezt szemléltetve kell vevőt találni a környéken.